Üdvözöllek benneteket ma is hatalmas nagy szeretettel itt a csatornámon. Ezen a héten minden nap láthattatok tőlem egy videót, amelyekben ilyen pizzás dobozokra készítettem nagyon jó pofa festményeket. Ez most ennek a pizzadoboz festős minisorozatomnak az utolsó epizódja. Ha még nem láttad a sorozat első 4 részét, akkor azonnal nézd meg őket, görges lejjebb, és itt a videó alatti leírásban mind a 4 epizód linkjét megtalálod. Ebben a mai videóban egy nagyon szép tájképet fogok nektek a pizzás dobozra készíteni. Ahogyan eddig, úgy most is nagyon szépen kérlek titeket, ha tetszik majd a videóm, akkor nyomassatok oda egy hatalmas lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Ha érdekelnek a további munkáim, mindig megtaláltok a Facebookon is és az Instagramon is. Ha pedig bárki bármikor szeretne tőlem egy festményt, csak annyi a dolga, hogy küldjön nekem egy üzenetet, és én azonnal mindenről nagyon szívesen tájékoztatom. Az összes elérhetőségemet és a linkjeimet megtaláljátok itt lent a videó alatti leírásban. Most pedig elkészítem nektek a sorozatom utolsó darabját, tartsatok velem, csapassuk!
Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Ezzel a videóval befejeztem a pizzadoboz festős sorozatomat. Ha szeretnétek még hasonlót, akkor írjátok meg nekem kommentben vagy üzenetben, és bármikor nagyon szívesen készítek majd nektek egy kis folytatást. Mindannyiótoknak nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Ne felejtjétek, hogy minden hétfőn este 18:30-kor egy újabb festős videóval jelentkezek nektek. További szép estét kívánok, sziasztok!